Üdvözlök minden kedves nézőt, az én nevem Reven, és ez itt a Kovalens első része. Igen, nagyon sok idő után visszatértem. Az elmúlt időkben több SMP szerver után is kutatta, ami magyar, és nem találtam az én igényeimnek megfelelőt. Így úgy gondoltam, hogy belekezdhetnénk egy saját Minecraft Survival sorozatba. Hardcore-ba azért nem, mivel én egy nagy szar vagyok, és szerintem fall damage-be is meghalnak nagyjából. Úgyhogy vágjunk is bele! Elsősorban vágunk egy kis fát, mint minden egyes Minecraft világ kezdet. Ebben a csodálatos spawn helyünk úgy tűnik, hogy egy... Ha minden igaz is jól láttam... Nem tudom mitől... Nem, ez a részén, ugye ez egy baromi nagy nyírfa erdő. Itt található egy kisebb kanyar, most nézem. De ugye le tudunk menni szerintem bőven kölyért. Szerintem már nem is követ. Következően egy állatostal keresni. Én egyébként kardos típus vagyok, de így az elején úgy vagyok, hogy a balta is bőven megteszi, mint fegyver. Minden is kőnél igazából tök mindegy. Ugye, ó, szín. Azaz, már lesz egy pár a fákjánk. Ó, ó. Ó, ott a terbárány, utána meg visszajövünk ide. Első és legfontosabb dolog nekünk az ágy. Mehetünk vissza a bányába. Réz végre, úgyhogy tudunk craftolni egy csodálatos rézpáncélt majd, hála égnek. Szerintem nagyjából több nekem kellene, nem is fog. Mindjárt esteledik. Vas! Első vasaink, szerintem. 2 darab vas. Szerintem arra így fel kéne építeni, vagy pedig itt az. Utóbbit választom, szerintem az opcionálisabb. Ami lehetőleg nem az első résztől lesz vége, ugyanis hát Norton SMP-t akik nézték, tegyük fel, Pixel SMP-ről videóról hatul nem volt, mert hát ugyanez volt, mint a Norton SMP-n, hát is senkit nem érdekelne, egy alaphelyzetben senkit nem érdekel ugyebár. És ha én nem akarok olyat tartalmat csinálni, amit nagyjából senki sem érdekel, a Norton SMP-ben volt valami nagyjából, de ott se sok. Így arról se értettem először, hogy miért csinálok én videót, de valami értelme csak lett, remélhetőleg. Hát legalább jött, arra van egyébként a legtöbb megtekintésem az egyik Norton SMP részre, azt hiszem az új kezdetekre, vagy nem tudom, majd bevágom ide a képernyőre. Hiszem, és annál tök jó érzés volt, hogy én azt hittem, hogy úgyis lesz egy 10 megtekintés, de legalább lesz. És nem, hanem sokkal több egyébként, és ez jó érzés, hogy valahogy így ennyi emberhez feldobta az algoritmus egyébként. Arra a szigetre szerintem egyelőre rétegesen letelepszek, még kisütöm az eme csodálatos élelmet, ami nálam található, és utána szerintem tovább állunk. Tőletek némi bőr jól jönne, hát! Jobb, mint a semmi. Nagyon megmondta, hogy ez egyszerűen jól, de mindegy.
egy csodálatos füstölő, 2000 sima kemence. Ezekbe is kéne valamilyen csodás, vagy szél, az más kéne. Van szép hét, ebbe beleteszünk csodálatos kajákat. Ebből a szereket is ebben is passzítjuk. Nem. Megkaptam egy kartot. Nem is baj. Ezt a két vasat még nem látom értelmét kiégett nagyon. Ebből már bőven kijön egy szett. Gatya. Azt a milyen szép. Ilyen részszínéz, ilyen élet mission completed. Vagy én nem akarom ezeket elcsalni, de úgy lehet muszáj lesz. Gyanús press. Paper nem kell.
Ja, ez pont az volt, amit lehet venni a falusiktól. Ez valamit vakság. Csodálatos. Aztán milyen szép sötét lett. Szóval alias hajórancs kifosztva. Mehetünk is, alhatunk is tovább. Úgyhogy szemeteket ne vegyük fel. Itt van buresz. Mármint sült buresz. Vagy nyers nincs. Anyádra. Hát, jó van. Lehet, hát. Ó, na, biztos, hogy nem. Húzunk sem nem akarunk. Mennyi fetényet. Azt kezdem, hogy hajóról. Azt kezdem, hogy hajóról, biztos, nem, egyelőre köszönöm, nem kell. Szárazföldi jasztos. Vannak ideje van már, úgyhogy igazán nagyon. Játék akarok nekik kedvezni mondjuk, hogy csak ez nem tudom, mert meg egész vagyok. Menjünk tényleg a lényeg királyát. Gyorsan sleepelni. Nem kéne sleepelni, mert kéne nekem pók. Úgyhogy szerintem ez így gyorsan szerzek pókfalra, csinálok batyút, és akkor ennek a résznek is lesz a vége. Ha meg fogsz szökölni Skype-ot, miközben én szunyázok, akkor én nyakon vágok minden egyes skeletot. Bassza meg! Fú, gyere itt! Ezeket még gyorsan lenyírváljuk. Van egy darab pukfalunk végre. Te híneket ezt nem látom. Megöltem szerintem a felneket, azt hiszem, ja. Fú, de jó, végre egyetlen egy darab patty. És ott azért lehet elég könnyen szerezni. Ezt nem akartam! Na de hát ez... 1500. Akkor ezt kutya gyorsan vissza kéne venni.
Itt van. Jó, vamos! Ha. Szoba. Elméletileg mindennek meg kéne lennie. Gyakorlatilag meg nem biztos. Oh, Jézus, mennyit szemléltem ezzel, úgyhogy... Fog kellni arany nekünk aranyalmához is, illetve nekem napórához, mert fog egyszer kelleni biztos. És hálainak ideértünk, úgyhogy alszunk egyet és csodálatos lesz. Na, viszont meg szeretném köszönni, hogy velem tartottatok. Találkozunk majd a második részben, addig is minden jót, és sziasztok!